Dark Side Pictures. A Dark Side Pictures bemutatja. Google fordító baromságok. 3. Google fordítóba versus. Webfordító. Kezdődjék a csata. Hello te köcsög. Kis búbos köcsög. Egyet üzenek neked. Írtom a segged. Te felolvasod az írásjeleket. Én pedig elintézek minden. Hülye gyereket. Úgy sem győzhetsz le, miért próbálkozol? De kis tücsök, te a tűzzel játszadozol. Megöljött a seggem, azt én ködve hiszem. Inkább a koporsódat a sírba én teszem.